James és Norman Price, Randy és mindenki tudja jól, hogy ott van Sam, akivel mentelni. Mindig ott van ő. Els jó biztonság, közös változás ilyen hely. Ha eljössz, meglátod, hogy biztonságban élsz. Magyar hangok. Csankó Zoltán, Kajtár Róbert, Magyar Attila, Barát István, Solecki Janka, Rátonyi Hajnalka, Berkes Bence, Dögei Éva, Törtei Tünde, Pap Dániel, Erdős Borcsa, Seder Gábor, Forgács Gábor, Renát Zoltán, Bogdán Gergő. Magyar szöveg Nagy Mónika Zsuzsanna. Hangmérnök Johannis Vilmos. Vágó Zöld Zsófia. Gyártásvezető Tóth Ágnes. Szinkronrendező Sipos Pál. A magyar változat a Minimax megbízásából a BT stúdióban készült. James und Norman Price, Mandy und Schnuffi sind die allerbesten Freunde Sams errettet. Sie geschwind, schnell wie der Wind. Bounty Bounty, unsere Stadt, ist der beste Ort der Welt. Sam ist unser Freund, unser größter Held. Bounty Bounty, unsere Stadt, ist der beste Ort der Welt. Sam ist unser Freund, unser größter Held. Bounty Bounty, unsere Stadt, ist der beste Ort der Welt. Sam ist unser Freund, unser größter Held. Bounty Bounty, unsere Stadt, ist der beste Ort der Welt. Sam ist unser Freund, unser größter Held. Unser größter Held.